Részt, a másik pedig sok-sok év után visszahozta a Billman forgását, tudik hátfájás miatt 2017-től nem csinálta a Billman, és általában a forgásoknál vesztette el a versenyeket, mert kettes nehézségi fokú forgásai voltak, úgyhogy most visszahozta a Billmant, és azóta általában megkapja a négyest. Most az egyik forgása az hármas nehézségi fokú volt. Hát ahogy te a rövid program nem, két forgása is, a hátrahajlósa is, a forgás kombinációja. Hát azért az ember nem arra tervezett, hogy nem úgy hajlik hátrafelé, ahogy a Billmannál kell. Az evolúció azért nem arra tuszkolta a Homo sapiens, úgyhogy nem csodálom, hogy ezért nem mindenki teszi bele a programjába. Most már nem is muszáj a rövid programban, se a második a rövid programban. A Kürben. Bocsánat, a Kürben. És összességében mindjárt kiderül, hogy első. Akkor viszont dobogós. Mindenképpen bármi dobogós. Is történik, dobogós. Azt a mindenit. Hát ez óriási. Hát Russo is el is írja, nem csodálom. 2015 nagyon óta. Nagyon megérdemli. Hát kirázza ide komolyan. Hát ez de jó látni. Az biztos, hogy dobogó. Az kérdés, hogy mekkora, vagy melyik fokára ág. Szóval se jutok én sem, nem, hogy csak ő. Ő az a versenyző, aki ezt a idei dobogót tényleg nagyon megérdemli, akárki ellenében is. Tehát nagyon szimpatikus, ahogy meghatja ez az egész, pedig hát tényleg nagyon régóta ott van.